Hello mindenki, én Brandt Viktor vagyok, az álomszállító. Mozgássérült embereknek szeretnék örömet vinni az életükbe úgy, hogy néha-néha vannak olyan gyűjtések, amikor egy mozgássérült emberek a számláján kell összeadnunk. Most például egy személyautóra gyűjtünk, egy speciális igényeket kielégítő személyautóra. Ugye Roland állapotát látjátok, hogy elég nehézkesen ül ebbe a kerekesszékben, viszont itt van mellettünk egy ilyen fekvő kocsi, amit ő szokott használni, ami be is fog férni a álomautóba, amit már kipróbáltak, megnézték, de a vételár 3.300.000 forint, pontosabban 3.290.000 forint, és arra gondoltam, hogy március 7-én elindítottam ezt a gyűjtést, és 1000 forintokból szeretnénk összeadni az ő személyautójának a vételárát, Roland számláján, azt látjátok is itt a poszt mellett a számlaszámát, és ugye 1000 forintokból össze kell adnunk összesen 3300 embert jelképesen, akik 1000 forintokból összeadják így a vételárat ennek az autónak. És hát most már 1.250.000 forintnál tartunk, ami egy szép összeg, de még mindig ugye hiányzik durván elég sok embernek az 1000 forintja, úgyhogy még ez a durván majdnem 2 millió forint ez még hiányzik a palettáról, viszont nem lasszóval fogjuk az embereket, hanem próbáljuk online a Facebookon, a közösségi oldal segítségével összeadni az 1000 forintokból ezt az autót. Ez egy Opel Combo, azt mondom, hogy 2000 köbcentis, Nyíregyháza mellett található, és az a szerencsénk, hogy az eladó nem egy kereskedő, hanem az eladó tartja az autót nekünk, és azt mondta, hogy ha esetleg most nyáron összejönne a vételár, akkor ő ezt tartja Rolandnak, és 1000 forintokból szeretnénk kérni a te segítséget, hogyha látod ezt a videót, hogy 1000 forinttal támogasd Roland számláján az összeget, hogy lenne egy olyan kérdésem, hogy téged az autó miben fog segíteni. Kicsit hangosan beszéljél, hogy hallja mindenki, hogy miben fog téged segíteni ez a személyautó. Tehát hova szeretnék kimozdulni Csarkadon, mit szeretnék csinálni, mit láttál eddig az életedből, ilyenre gondolok én. Összességében, mivel nem járok dolgozni, így nem konkrétan úgy szükségszerű, hanem abban segítene, hogy gyakrabban ki tudjak egyáltalán mozdulni, akár rokonlátogatásba, vagy kirándulásba, kiruccanás, bármi. Tehát, hogyha ki kell mozdulni, akár kórházba, bárhova, azért csak könnyebb, gyorsabb, kényelmesebb lenne ez az autó, mint mondjuk egy egyszerű személygépkocsi, mert ebben az ágyammal, ez a motoros ágyam, amit az imént láthattatok, ezzel együtt is felférek. Ez egy 120x90 centis ágy, és hát ebben segítene elsősorban, hogy sűrűbben és kényelmesebben utazza. Mint látjátok, elég nehézkesen ül meg a kerekesszékébe, tehát gondoljátok el, hogy egy személyautóba, hogyha ki kéne őt ültetni, akkor hogyan kötnénk le a biztonsági övvel, tehát őt úgy szeretné utaztatni a testvére meg az édesanyja, aki majd vezetni a járművet, hogy kerekesszékébe tudjon utazni, tehát ez egy fekete Opel Combo, a másik fényképen látjátok is, hogy tényleg hogy kerekesszékkel tud biztonságosan utazni, mert ott már le lehet rögzíteni rendesen az emberünket, és igen, 1000 forintokból szeretnénk összeadni az autó vételárát, és arra gondoltam, hogy ha március 7-én elindult ez a gyűjtés, és most már 1.250.000 forintnál tartunk, akkor már nem kell olyan sok ember, sok ezer forintja, hogy ez megvalósuljon. Sok minden teória fordult meg a fejembe. Magyarországon durván 10 millió emberből, hogyha keresnénk mondjuk egy 200 embert, aki támogatja Rolandot 10 forinttal, akkor így is megvalósulhatna, de mi lejjebb vittük a tétet, és arra gondolom, hogy 1000 forintokból is össze lehet hozni az autó árát. Tehát aki látja a Roland számláját és támogatná őt 1000 forinttal, azt megköszönnénk a segítséget, mert Roland ugyanolyan életet szeretne élni, mint mi ugye épp embertársai, hogy ki szeretne mozdulni, és igenis eljusson Budapestre az állatkertbe, hogy el tudja menni a Balatonra autóval, hogy ne kelljen a tömegközlekedést igénybe vennie, mert úgy gondolom, hogy őnek is, hogyha erre a bolygóra született, mint mi, akkor egy normális több élet megadathatna egy speciális igényeket kielégítő személyautó által. Úgyhogy köszönjük szépen a támogatásod, ha 1000 forinttal támogatod Rolandot, én megköszönöm azt, hogy tényleg így az ügy mellé állhattam, mert ez egy olyan pozitív dolog számomra, hogyha ez az autó egy összejön,
a vételára, hogy azért mondhatom azt, hogy 1000 fontokból összegyűjteni egy online segítséggel, közösségi oldal segítségével 3.300.000 forintot. Nem egy egyszerű feladat, de rajta vagyunk, hogy minél többen, hogyha esetleg ezt megosztjuk ezt a videót, akkor látjátok Roland állapotát, és látjátok, hogy ő mer segítséget kérni. Ugye általam én így mozgásért embereket szeretnék így jó példára buzdítani, hogy embereket így tényleg így az épp embereket így a sérült emberekkel így összekössem, és a jó nemes ügyek által így segítséget juttassam. Úgyhogy köszönjük szépen mindenkinek a segítségét, és ha megnézitek Roland kertjét, nagyon szép, de ott elől a házunk előtt lenne a személyautó, van egy kis garázs is, úgyhogy hely lenne neki. Az édesanyja és a testvére vezetni a járművet. Kettő testvére is van, úgyhogy vigyázzanak rá, és köszönjük a segítséget, köszönjük a támogatást. Úgyhogy Roland, hogyha meg lesz az autó, akkor be fogjuk mutatni ugyanezt a videóba, fényképekkel, videóval, és megköszönjük, hogy tényleg, hogy összejött az autó ára, mert én bízom benne, hogy össze fog jönni most nyárra, és már szeretném, hogyha nyáron Budapesten majd egy jót kóláznánk. Én imádom a Pepsi kólát, úgyhogy... Köszönöm szépen. Jó, úgyhogy mindenkinek köszönjük szépen a segítségét. Bocsánat, hogy ilyen sokáig fenntartottunk titeket. Abszolút nem sokáig, nincs elég sokáig. Úgyhogy Roland boldog és örül, és már 1.250.000 összejött eddig, és tényleg mindenkinek, aki eddig támogatta Rolandot, annak is nagyon-nagyon köszönjük a segítségét. Úgyhogy én búcsúzom tőletek, megmutatom én is magamat. Ő voltam én, és akkor sziasztok!